Haló, sziasztok, szép napot minden magyarnak határa innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Nézzük és jövök úgy kis videóval, itt összefüggnek a dolgok, ezt most nem vágom több részre, egybe leadok mindent, ami összegyűlt itt az elmúlt hét folyamán ezzel a témával kapcsolatban. Ami az, hogy Trump a világ harmadik vezetője, aki jólétet akar a népének, a saját népének, ugyebár? És akkor nézzük is. Első körbe előző részek tartalmából, ugyebár korrupció nélkül is működik már két ország, 2130. részben van. Jó lehet most az ablakon belüli, a szaszába, itt 3 részen belül már. Na aztán tovább azt mondja, hogy... Javier, igen, belülről pusztítja el az államot. Azt mondja, hogy a holland libertariánus hozta, és akkor nézzük is. Do you like being the skunk at the garden party? Szeretsz te lenni a borza kerti partin, vagy hogy ugyebár beleszarni itt a kormánynak a palacsintájába, itt magyar konyha nyelven szólva? ¡Amo! Imádom! ¡Amo ser el tope dentro del Estado! Imádom, hogy én vagyok, hogy belülről teszem tönkre az államot. Soy el que destruye el Estado desde adentro. Soy digamos, es como estar infiltrado en las filas Olyan, mintha behatoltam volna az ellenség vonalai mögé. enemigas. Es decir, la reforma del Estado la tiene que hacer alguien que Az állami reformokat, állam átalakítását úgy kell véghez vinni valami olyan valakinek, aki gyűlöli magát az államot. el Estado. Y yo odio tanto al Estado. És én annyira gyűlölöm az államot, Que estoy dispuesto a soportar todo este tipo de mentiras. hogy még elviselem ezt, hogy szidnak, meg mindennek lehordanak, inzultálnak. Tanto sobre mi persona, como mis Engem is, a szeretteimet is, a testvéremet, a kutyáimat, a szüleimet, mindenkit lehordanak mindennek. queridos que son mi hermana y mis perros y mis padres, con tal de destruir el Estado. Amíg tönkre tudom tenni az államot, addig ez egyáltalán nem érdekel. Őszintén. Jó. És akkor tovább azt mondja, hogy igen, argentinai hírek hozzák, hogy nézzük is mi van ebben. Az emberiség történelmében ez az első alkalom, hogy olyan állam lettünk itt Argentínában az én vezetésem alatt, aki most már le tudja csökkenteni az államnak a fölösleges kiadásait. És valójában mi tényleg megcsináltuk. Amikor azt mondtuk, hogy nulla lesz majd a deficit, ugyebár nem fog többet költeni a kormány, az állam, mint amennyi pénzt beszed, akkor azt mondták nekünk, hogy jaj, hát őrültek vagytok. Meg hogy ez lehetetlen. Azt mondták, hogy jaj, hát a szerencsétek van, akkor vagy 1%-kal, tudjátok, 1%-ot tudtok vágni a GDP-ből éves szinten. Mert ugye már a GDP számba bele van számolva az államnak a költekezése, hogy 3-szoros, 5-szörös feláron ugyebár, ahogy Lölő is csinálja, túlárazott projekteket nyomnak bele, mintha a népnek olyan jó lenne, hogy úgy tűnjön, mintha attól gazdagabb, több kenyér jutna a népnek, ugyebár, hogy a csókos kormányhaveroknak odaadják 3-szoros feláron a kormányzati projekteket. És mi már ezt az első évre javasoltuk, azt mondtuk, hogy hát az első évben talán el fogjuk tudni érni, hogy első év végére, hogy ne költsön már többet az állam, mint amennyit beszed. És a leghihetetlenebb dolog az, hogy ezt egyetlen hónap alatt elértük, nem egy év alatt. Hogyha megnézitek az argentinai számokat, az elmúlt 123 év folyamán Argentína deficitbe volt, többet költött, mint amennyit beszedett. A 123 évből 113 évig folyamatosan mínuszba volt Argentína. És abban a 10 évben, amikor nem volt mínuszba, akkor meg csődbe volt az egész ország. Tehát ez csak egy hazugság volt az a 10 év is. Szóval valójában ez az első alkalom Argentína elmúlt 124 évében,
va a terminar con equilibrio fiscal en la línea financiera. Hogy végre eléri az egyensúlyi állapotot. Argentína nem költ többet, mint amennyit keres. Vaya que la fuerza del cielo la empujan. És igen, a mennynek az erői segítenek ebben nekünk. Oké, és akkor elérünk oda, hogy na itt vált át, hogy akkor most már Trump is őt másolja. Azt mondja, hogy... El otro ministerio, digamos, que está haciendo furor en todo el mundo. És a másik dolog, ami nagy port kavar most a világban, az a minisztérium, amit nálunk itt Argentínában Federico Sturzenegger vezet. Que comanda Federico Sturzenegger. De hecho... Nem mondta el, hogy melyik, de hát ez ugyanaz a kormányhatékonysági minisztériumot Elon is akar csinálni majd az USA-ba. Ő meg ezt az argentin minisztériumot koppintja Elon, hogy már kirúgdossák itt a Javier Milei is Argentínába kirúgta egy pár hete az adóhatóságnak a 30%-át, hogy fölöslegesen ne egyék el a népnek az adóját. El propio Donald Trump És ő is mondja, hogy valójában Donald Trump most kezdi beépíteni Elon Musknak ugyanilyen pozíciót csinál, mint amit nálunk Federico visz. Kormányhatékonysági hivatalt. Para replicar la experiencia de lo que está haciendo Federico Sturzenegger. Y de hecho, dentro de las... Valójában sok dolog közül, amiről beszélgettem Elon Muskkal, que he hablado y charlado con Elon Musk, está en contacto ya con Federico. Mert Elon Musk már beszélt is, már fel is hívta, már egyeztetnek Federicóval, hogy ugyebár Elon Musk is mondja, hogy lekoppintják, ugyanazt fogják ők is csinálni az USA-ban, mint amit Javier Milei Argentínában. Meg neki a Federico ember a kormányzati hatékonyságos, hogy a bürokráciát ugyebár rugdossák ki a picsába a fölösleges vízfejhivatalonokat. Para replicar ese modelo. Es decir, estamos ami azt jelenti, hogy igen, ugyebár a túlszabályozás eltörlésének a modelljét, hogy a láncfűrésszel levágjuk a fölösleges kormányhivatalokat, meg a fölösleges kormány túlköltekezést, ezt már exportáljuk külföldre, mert most már USA is ezt fogja csinálni, amit mi Argentínában. Digamos, de la motosierra y de la desregulación a todo el mundo. És az egész világ szinten most már exportáljuk itt, amit ugye már mi csinálunk itt, hogy rendbe tesszük a kormányt, meg fogjuk változtatni az egész világot. Estamos cambiando el mundo, estamos haciendo un mundo más libre. És sokkal szabadabb világot fogunk teremteni. Na és akkor tényleg másolják is első körben egy kis hírre news.bitcoin.com-ról, hogyha Trump kirúgna 5 szövetségi hivatalt, megszüntetne az USA-ban, akkor új életet adhatna az USA gazdaságának, újra életre kelthetni, és mondják, hogy itt most egy egyedi lehetősége van arra Trumpnak, hogy az USA kormányát megreformálja, meg újra formálja, újra alakítsa. Ron Paul, alakítsuk újra Amerikát útmutatói alapján, meg itt célba is vették az oktatási, az energiaügyi, az ingatlan, meg vidékfejlesztési minisztériumot, kereskedelmi minisztériumot, meg a belügyminisztériumot, hogy ezeket majd mind be akarják tiltani, vagy csökkenteni legalábbis. Jaj, hogy van ezek itt pillanat? Mindegy. Jó. És azt mondja, hogy itt is írják, hogy tükrözik, pontosan ugyanazokat a reformokat csinálják, vagy tervezik Trumpék és Argentínában, mint amit Javier Milei csinál. Trumpék azt tervezik az USA-ban, mint amit Javier Milei csinál Argentínában, és ezzel arra koncentrálnak, hogy csökkentsék a fölösleges kormányzat, a túl nagyra fújt ugyebár vízfejkormányt, illetve ezzel segíthetnének megállítani a hitelbuborék, a visszafizethetetlen hitelbuborék államadósságát is az országnak, és azt mondja, hogy minimalista kormánynak az eszméjét, Ron Paul szerinti minimalista kormány eszméjét is most újra veszi mindenki a terítékre. Azt mondja, hogy minimalista kormány, ugyebár erre a legjobb libertariánus Ron Paul is, meg Javier Milei is libertariánus, nem összekeverendő a liberálissal, mert ez teljesen más dolog, libertariánus az komolyabb tudsz, annak egy alágazata, hogy bár a minokrácia, hogy a kormánynak minimális, a kormány ne szóljon bele a pénzügyekbe, ne csináljon semmit, kb. Tartsa fel a rendőrséget, ilyen éjjeli őr szerepe legyen, és akkor ennyi, más ne nagyon csináljon a kormány, mert amit csinál, mindent elbasz, ugyebár, meg mindent túlárazottan költi a népnek a pénzét mindenre. És mondják is, hogy évtizeddel Ron Paul, ő már évtizedekkel ezelőtt, vagy már egy évtizede mondja, hogy azt mondja, hogy adott szövetségi hivatalokat, azt töröljenek már el, meg rugdossák ki az embereket tőlük.
a energiaszektorban is mondják, hogy ott is túl van szabályozva az energiaszektor is, meg minden, hát meg ezen aztán ugyebár a kormányok, hát jó, erre nagyon jó, várjunk csak, ha már itt tartunk. Akkor azt mondja, hogy hát így nem fogja beadni az olaj, azt mondja, hogy na mindegy, világgazdasági mesékben van ugyebár az energia krízisről is, meg bla bla bla, külön rész, hogy ugyebár ott is a 20%-kal olcsóbb az olaj, mint 10 évvel ezelőtt, de a benzin meg ugyebár 30%-kal drágább, mert mire a világpiacról az ember megveheti a benzinkúton a benzint, közben ott van a kormány, aki ugyebár hiába csökken a világpiacon az ár, nekik kell még több pénz, ők drágítják a benzint. És akkor mondják, hogy ha ezeket a túlszabályozásokat eltörölnék az energiaszektorban is, akkor lehetőséget adhatnának a versenyhelyzetnek, liberálisabb lenne a piac, vagy szabadabb lenne a piac, és így az amerikai cégek sokkal olcsóbban tudnának ugyebár áramot meg energiát mindent előállítani, ezzel tök jó járna a nép, még azt is ide hazudják, hogy a nemzetbiztonság is, hát az dehogy is, hát a nemzetbiztonság ugyebár ők lopni akarnak itt az egész, az más sztori, na de a nép ezzel tök jó járna. Aztán ingatlan szektor, ott is túlszabályozás van már mindenre, ugyebár Fidesz a lölő unoka hugának, a cégének akármilyen védelmi pénzt, mert csak akkor építhetsz ingatlant, ha neki is jattolsz meg tejelsz. És ilyen túlszabályozások vannak az ingatlan szektorban, amiket már 1000 éve kritizálnak, hogy emiatt drága, ugyebár egyre drágább, emiatt is az ingatlanoknak az ára. Hát jó, hát a mesterséges infláció alapból az viszi, de ez is benne van. És szövetségi manipuláció meg irányítás nélkül a privát cégek itt is sokkal olcsóbban tudnának ugyebár házakat építeni. Aztán mondják is, hogy ahogy Argentinában is láttuk, hasonló reformok hozhatják el a gazdasági stabilitást, meg a jólétet, megerősítve a nemzetet azzal, hogy kirúgdossák a kormányzati vészfej buborékot, a fölösleges hivatalnokokat itt a rendszerből, akik a népadóján élősködnek. Na és akkor elértünk, oda jönnek a Trumpos 2 kis videó. Első körben itt a 10 pontja Trumpnak. Illan is hozzá a kormány hatékonyság szempontjából. Mi ez a 10 pont? Kezdjük is el nézni. Here's my plan to dismantle the deep state and reclaim our democracy from Washington corruption. Na jó, igen, itt nem is lesz felirat. Itt van a 10 pontos tervem, amivel megpróbáljuk átvenni a korrupt Washingtontól igen, amivel meg akarjuk szüntetni a mély államot, amit hogy mondtak, atya úristen, gyorsan ugorjon már be. Mély állam, a háttérkormányt kb. Democracy from Washington corruption. Meg a korrupt washingtoni hivatalnokokat, meg mindent meg akarunk szüntetni. Na mi ez a terv? Mi mindörökké meg akarjuk ezeket szüntetni, és a korrupció a legrosszabb dolog. First, I will immediately reissue my 2020 executive order első körben vissza fogom állítani a 2010-es... Az 10-es volt pillanat. First, I will immediately reissue my 2020-as, mert hát persze hát nem 10-ben volt Trump elnök, a 2020-as elnöki rendeletemet, amiben amivel a bürokratáknak, az ilyen zsivány bürokratákat ki fogom tudni rúgni, mert hát ugyebár most is mondja Jerome Powell itt az USA központi bankjánál, hát hiába, hát ugyebár az amerikai elnök az csak egy bába, az egész világot a központi bankárok irányítják. Ha Trump ki akarná rúgni a központi bankárt, akkor mondja a központi bankár pár napja, mondta, hogy hát ők akkor se mondana le, hát ez csak egy báb, ugyebár az amerikai elnök, nehogy már szava lehessen a világot irányító bankárokkal szemben. Na ő ezt a törvényt visszahozná, hogy azért csak legyen már szava az amerikai elnöknek. And I will wield that power very aggressively. És nagyon agresszívan fogom használni ezt a hatalmamat. Second, we will clean out all of the corrupt actors in our national security and intelligence apparatus. Másodszorban ki fogjuk gyomlálni a nemzetbiztonságnál, CIA-nél, meg FBI-nál, mindegy ilyen titkos kormányzati szervezeteknél, titkos ügynökségeknél, meg akármi, ki fogjuk gyomlálni a szemetet közülük is. There are plenty of them. Mert egy csomó van köztük. The departments and agencies that have been weaponized will be completely overhauled. Ezeket az ügynökségeket, amiket fegyverként használnak, ezeket le fogjuk építeni. So that faceless bureaucrats will never again be able to target and persecute. Szóval az arctalan bürokraták nem lesznek többé képesek megtámadni, meg perelgetni. Conservatives, Christians,
or the left's political enemies, which they're doing a keresztényeket, meg a baloldali ellenfeleiket, now at a level that nobody can believe, amit most már olyan szinten üztek az utóbbi években, hogy már hihetetlen, even possible. hogy senki nem hitte, hogy még lehetséges lenne, ugye már olyan szintre fajultak ezzel. Third, we will totally reform FISA courts, which are so corrupt that the judges seem Pillanat, a FISA Court az micsoda harmadik pontnak meg fogjuk szüntetni, a FISA, egy se tudom, a FISA bíróságokat, mindegy valamilyen bíróságokat, amik annyira korruptak, hogy már a bírókat se érdekli, hogy mivel kapcsolatban hazudnak. we will totally reform FISA courts, which are so corrupt that the judges seemingly do not care when they are lied to in warrant applications. So many judges have seen so many applications that they know were wrong. Annyi bírót... Na, They do nothing about it. a fenébe van. Annyi bírót láttam már, akik tudják, hogy alaptalan pereket indítanak jobbról, balról, mindenki, ezt le se szarják, ugyebár hagyják, hagy menjen, mert hát ebből van ingyen kenyerük, abból tudnak élni, elpereskednek a semmin éveken át. Lied to. Fourth, to expose the hoaxes and abuses of power that have been Harmadsorban a hatalommal való visszaélést is büntetni fogjuk, tearing our country apart. amivel széttépik az országunkat, hogy ebben mindenféle hazugságban, manipulált propagandákat terjesztenek. We will establish a Truth and Reconciliation Commission Egy igazság és visszaállítási hivatalt létre fogunk to hozni, declassify and publish all documents on deep state spying, censorship and hogy declassify, hogy a titkosítás alól, ugyebár a titkos CIA és meg FBI-os, minden titkosítós, mocskos kormányügyet nyilvánosságra fogunk hozni. corruption. And there are plenty of them. A korrupcióval kapcsolatban meg mindennel egy csomó ilyen van. Fifth, we will launch a major crackdown on government leakers who collude with the fake news to deliberately weave false narratives and És ötödik sorban, meg a kormánynál azokat is le fogjuk építeni, akik a hamis manipulált propaganda szövegeket nyomatnak, misinformáció, meg anyámkínja, to subvert our government and our democracy. amivel tönkre teszik ugyebár a kormányt is, meg az egész demokráciát. When possible, we will press criminal charges. Ha lehet, még bíróságra is visszük őket, még be is pereljük őket. Sixth, we will make every Inspector General's office independent Hatodik, minden vizsgáló bizottságot függetlenné fogunk tenni. physically separated from the departments they oversee. Fizikailag elkülönítjük őket attól a területtől, amit felülvizsgálnak, mint mondok rá egy példát, mondjuk tudom is én, autóipar, és akkor aki az autóiparokra szabályokat hoz, az ne lehessen köze az autóiparhoz, ne legyen benne részvénye, meg ez az amaz, ugyebár ne saját maga haszna miatt csináljon meg valami törvényt. So they do not become the protectors of the deep state. Szóval ők se lesznek a mély államnak, a háttérkormánynak a védelmezői. Seventh, I will ask Congress to establish an independent auditing system to continually Hetedik pont, a kongresszus meg fogom kérni, hogy egy független auditáló, felülvizsgáló szervezetet hozzon létre, monitor our intelligence agencies to ensure amik figyelni fogják majd a titkos szolgálatokat, they are not spying on our citizens hogy garantálják, hogy ne kémkedhessenek a saját népünk után, or running disinformation campaigns against the American people. ne futtathassanak ugyebár diszinformációs, ilyen téves, ilyen hazudozós propagandákat, ne nyomhassanak az amerikaiaknak az arcába, Or that they are not spying on someone's campaign like they spied on my campaign. vagy hogy ne kémkedhessenek valakinek a kampánya után, ahogy az én kampányom után is kémkedtek. Eighth, we will continue the effort launched by the Trump administration to move parts of the sprawling federal bureaucracy to new locations outside the Washington swamp. És hát a Bidenékét követve valami új hivatalokat, ez a 8. pont, a washingtoni mocsárból, mocsokból, azt külön fogjuk szedni egy hivatalokat. Just as I moved the Bureau of Land Management to Colorado, as many as 100,000 government positions could be moved out, and I mean immediately, of Washington to places filled with patriots who love.
love America, and they really do love America. És itt hivatalok közül is, mint mondjuk valami ingatlan hivatalt Colorado-ba, ott is most már a szövetségi kormánytól elvettünk, már ott a helyi állami szinten intézik itt ezt az egészet, olyan emberek, akik tényleg szeretik Amerikát, meg a saját népüket, ne a szövetségi kormány kezébe legyen ez se. Ninth, I will work to ban federal bureaucrats from taking jobs at the companies they deal with. Hoppá, lehet, hogy valamelyiket összekevertem, mindegy, a lényege ugyanaz. Most a 9. pontnak mondja, hogy meg fogom tiltani a kormányzati bürokratáknak, hogy ugyebár részvényük lehessen olyan cégbe, vagy amit ők irányítanak, amelyik szektort ők irányítják. Nem is irányítják, amit szabályoznak, amelyikre szabályt hoznak, ugyebár ne a saját malmukra akarják a vizet hajtani, ne olyan szabályt hozzanak, hogy nekik dagadjon a zsebük, hanem a nép érdekeit nézzék. Regulate these companies and then they want to take jobs from these companies. It doesn't work that way. Such a public display cannot go on, and it's taking place all the time like with Big Pharma. Jó, ugyanezt látjuk, ugyebár ez nem mehessen tovább, mint a legális drogcégeknél is, ugyebár ez megy, olyan szabályokat hoznak, hogy dagadjon a zsebük, mert teli van legális drogcég részvénnyel. És utolsó sorban 10. pontnak el fogok indítani egy alkotmánymódosítási javaslatot. This is how I will shatter the deep state and restore government that is controlled by the people and for the people. Amivel el fogom törölni, pillanat, ebben mit mondott? Limit, igen, hogy korlátozzuk a kongresszus tagjait, és így fogom visszaállítani a kormányt, az országot, meg a hivatalokat, hogy a népért dolgozzanak, már ne a saját zsebük érdeke miatt. Nagyon köszönöm mindenkinek. Úgyhogy olyan dolgokat mondott itt, ugyebár CIA, meg minden ellen a 10 pont, hogy ez valami hatalmas. Ennek a felét beváltja, az már nagyon durva lesz. Hát a titkosított kormányzati mocskos anyagokat, hogy miket csinál a CIA, meg stb. Hogy buktatnak meg kormányokat, azt nyilvánosságra hoznám, már az mindent vinne. Na aztán, a szólásszabadságról is van, ez még hosszabb, ez még egy 6 perces, próbálom majd ledarálni gyorsan. Michael Saylor is megosztottan, mit mond a szólásszabadságról Trump? If we don't have free speech, then we just don't have a free country. Hogyha nincs szólásszabadság, akkor nem beszélhetünk szabad országról sem, ez ennyire egyszerű. If this most fundamental right is allowed to perish, then the rest of our rights and liberties will topple. Hogyha hagyjuk, hogy a szólásszabadság elveszten, akkor a többi jogunk meg minden is el fog veszni. Just like dominoes, one by one. Úgy, ahogy mint a dominók, úgy fog minden összedőlni egyik a másik után. Go down. That's why today I'm announcing my plan to shatter the left-wing censorship. Épp ezért ma bejelentem, hogy el fogom törölni a baloldali, ugyebár a démonokratáknak a cenzúrázós rezsimjét. And to reclaim the right to free speech for all Americans. És visszaállítom a szólásszabadságot minden amerikai számára. And reclaim is a very important word in this case because és ebben az esetben ez, hogy visszaállítom, ugyebár helyreállítom, vagy engedélyezem a szólásszabadságot, ez nagyon erős szó jelenleg, nagyon erős dolog, vagy tény. Mert elvették, ugyebár a démonokraták elvették a szólásszabadságot, cenzúráznak, meg börtönbe zárogattak mindenkit, aki olyat mond, ami nekik nem tetszik. In recent weeks, bombshell reports have confirmed that a sinister group of deep state bureaucrats. És az elmúlt hetekben is jelentések alap voltak arról, hogy a mélyállami bürokraták, Silicon völgybeli zsarnokok, baloldali aktivisták, és vállalati hírügynökségek, médiák összeesküdtek ugyebár arra, hogy manipulálják és némítsák el az amerikai embereket, amik nekik nem tetszik, akiknek nekik nem tetszik a véleménye. Ugyebár együtt szövetkeztek egymással, hogy elnyomják a legfontosabb információkhoz, ne lehessen hozzájutni. A választásoktól egészen az egészségügyig. A cenzúrázó kartelt fel kell oszlatni,
and destroyed, és tönkre kell tenni, and it must happen immediately. And és azonnal meg kell ezt csinálni. here's my plan. Na itt van ezzel kapcsolatban a tervem. First, within hours of my inauguration, Első dolog, órákon belül miután beiktatnak, I will sign an executive order banning any federal alá fogok írni egy, mindegy parancsot, ami megtiltja minden szövetségi department or agency kormánynak meg ügynökségnek, from colluding with any organization, business or person to censor, limit, categorize, hogy semmilyen vállalatot meg embert ne tudjon cenzúrázni, or impede the lawful speech of American citizens. senkitől ne hassák meg egyetlen amerikai állampolgártól se a szólás szabadsági jogát. I will then ban federal money from being used to let És be fogom tiltani azt is, hogy szövetségi pénzekből, ugyebár adó forintokból, label domestic speech as mis or disinformation. Ugyebár nép adó forintjaiból olyan propagandát nyomassanak, amivel a diszinformáció, meg misinformáció, ilyen téves információs propagandás szarságokat nyomják a démonokraták, ezt is be fogom tiltani, hogy ilyet ne nyomhassanak ilyen propagandákat a népadójából. And I will begin the process of identifying and firing every federal És megkezdem a folyamatát annak, hogy azonosítok és kirúgok minden szövetségi bürokratát, bureaucrat who has engaged in domestic censorship, aki házon belül, az országon belül Amerikába cenzúrázott, directly or indirectly, whether akár közvetetten, akár közvetlenül, they are the Department of Homeland Security, akár kik is ők, akár a nemzetbiztonság is lehetnek, the Department of Health, az egészségügyi hivatal, Human Services, the FBI, az emberi erőforrások hivatala, az FBI, the DOJ, az igazságügyi no hivatal, matter who they are. tök mindegy, hogy kik, hogy melyik. Second, I will order the Department of Justice Második, elrendelem az igazságügyi hivatalnak, to investigate all parties involved in the new online censorship regime, hogy vizsgáljon ki minden egyes résztvevőt, aki itt az online cenzúrázós rezsimben részt vett, which is absolutely destructive and ami abszolút romboló és egy szörnyű dolog, terrible, and to aggressively prosecute any and all crimes identified. és hogy határozottan, agresszívan büntessenek meg mindenkit, aki ebben részt vett. These include possible violations of federal civil rights law, Itt megszegtek ezzel alapvető népi jogokat, alkotmányba szólásszabadságnak, vagy mindennek a jogát megszegték, campaign finance laws, kampányfinanszírozási törvényeket megszegtek, federal election law, szövetségi választási törvényeket megszegtek, securities law, and értékpapír törvényeket megszegtek, tröszt ellenes törvényeket the megszegtek, Hatch Act, and a valami hedge-et megszegtek, host of other potential criminal, civil, regulatory, and és más bűnözői, civil, szabályozási és alkotmányos alkotmány elleni támadásokat hajtottak végre. to assist in these efforts, I am urging Azzal kapcsolatban, hogy segítsek, vagy ezért társuljunk valakivel, együtt dolgozzunk ezen, most én felszólítom House Republicans a képviselőháznak a republikánusait, to immediately send preservation letters hogy azonnal küldjenek valami prezervációs leveleket, megőrzős leveleket, vagy akármilyen leveleket, and we have to do this right now, és ezt rögtön meg kell csinálnunk, to the Biden administration, the Biden hogy Bidenéknek küldjék, igen, Biden adminisztrációnak, campaign, and every Silicon Valley tech giant a Biden kampánystábjának, meg a Silicon völgyi technológiai óriás cégeknek, hát majd ugyebár ott Microsoft, meg Google, meg azok is cenzúráztak a démonokratáknak mindent is, ugyebár csak az ő propagandájuk mehessen itt a médiában, az interneten is. ordering them not to destroy evidence of És elrendelem, hogy el nem merjék, tönkre nem merjék tenni a bizonyítékokat, el nem merjék tüntetni. censorship. A cenzúrával kapcsolatos, hogy miket cenzúráztak elmúlt hónapokban, években, el nem merjék tüntetni a bizonyítékot. Third, upon my inauguration as Harmadik dolog, a beiktatásom után president, I will ask Congress to send a bill to my desk, a kongresszus megkérem, hogy küldjenek egy törvényjavaslatot az asztalomra, revising section 230 to get amivel valami a 230-as szekciót, vagy akármilyen törvényt majd újra nézzük,
big online platforms out of censorship. Hogy a nagy online platformok ne tudjanak, ugyebár ne hagyják, hogy őket cenzúrázni. Business. Hogy ne tudjanak, igen, a cenzúra üzletben ne legyenek benne. Hát ugyebár a kormány pénzeli a nép adójából ezeket az óriás cégeket, hogy ugyebár cenzúrázzanak mindent, hogy a számukra kellemetlen, a teljes igazságnak a számukra kellemetlen része az nehogy megjelenhessen, nehogy láthassa a nép. From now on, digital platforms should only qualify for Mostantól a digitális platformoknak csak akkor adunk engedélyt. community protection under Section 230 if they Hát mindegy, a 230-as törvényjavaslat szerint, meet high standards of neutrality, hogyha a semlegességet betartják, csak akkor kapnak engedélyt, hogyha semlegesek lesznek. transparency, Átláthatóak lesznek, ferek lesznek, fairness, and non-discrimination. és nem fognak diszkriminálni senkit. We should require these platforms to increase their efforts to take down unlawful contents És felszólítjuk ezeket a média felületeket, hogy a törvénytelen tartalmakat azokat szedjék le, such as child exploitation mint a gyerek, exploitation, kihasználás, ilyesmi, promoting terrorism és a terrorizmus reklámozása, while dramatically curtailing their power. miközben ugye drámaian megvágdossuk a hatalmukat, nem adunk nekik annyi hatalmat. To arbitrarily restrict lawful speech. Hogy ne tudják ugyebár mesterségesen cenzúrázni, meg kitörölni a törvényes beszédet, ugyebár, hogy szólásszabadsága lehessen mindenkinek. Fourth, we need to break up the entire toxic censorship industry. Negyedik, teljes mértékben szét kell szakítanunk a mérgező cenzúrázó ipart, That has arisen under the false guise of tackling so-called amit ugyebár úgy annak hazudnak, itt a cenzúrázásokat arra fogják, hogy jaj, misinformáció, meg diszinformáció, meg ilyen hülye marha szövegekkel jönnek. disinformation. The federal government should immediately stop funding all non-profit A szövetségi kormánynak rögtön be kell fejeznie mindenféle non-profit cégnek a pénzelését, and academic programs that és egyetemi programokat, support this authoritarian project. amik ezt az autoritarián projektet támogatják, ugyebár visszaélnek itt a hatalommal, meg cenzúráznak. If any U.S. university is discovered to have engaged in censorship Ha rájövünk, hogy bármelyik Egyesült Államok beli egyetem cenzúrázott, vagy cenzúráz, activities or election interference vagy beavatkozik a in the választásokba, past, beavatkozott a választásokba akár a múltba is, such as flagging social media content for removal of blacklisting, hogy például olyan szociális médián feltett olyan kommenteket, ugyebár azt bejelölgették, hogy jaj, hát ezt törölni kell, meg ezt fekete listára kell tenni, ez ugyebár nem tetszik a mi propagandánknak, az igazságnak ez a része. those universities should lose federal research dollars and federal student loans Akkor ezeknek az egyetemeknek nem fogunk központilag pénzt adni, meg nem hagyjuk, meg kizárjuk őket a diákhitel rendszerből is. for a period of 5 years and maybe more. 5 évre, lehet, hogy még tovább is. We should also enact new laws laying out clear criminal penalties És új törvényeket is kell írnunk az egyértelmű büntetőjogi bűnökkel kapcsolatban, federal bureaucrats who a szövetségi bürokratákra vonatkozóan, partner with private entities to do an end run around the Constitution akik privát cégekkel szövetkezve próbálják megkerülni az alkotmányt, and deprive Americans of their first, fourth, and fifth amendment és megfosztani az embereket az első, a negyedik és a ötödik alkotmánybeli joguktól, rights. In other jogaiktól. words, Más szavakkal, deprive them of their vote. a szavazatuktól meg akarják fosztani a népet. And once you lose those elections, És amint elvesztik el ezeket a and once választásokat, you lose your borders like we have, meg ahogy elveszti a határait is az ország, ahogy mi is már vesztjük el a határainkat, you no longer have a country. utána már nem is létezne ugyebár ország, nem is lehetne országról beszélni, ha már határai sincsenek. Furthermore, to confront the problems of major platforms being infiltrated, Továbbá, hogy elejét vegyük azt, hogy beférkőznek itt a mindenféle by platformok, legions of former deep staters and intel az mélyállamnak az ex-emberei, meg a titkos szolgálattól, officials. There should be a 7-year cooling off period before any employee of the FBI
De ezeknek az embereknek egy 7 éves türelmi periódus lesz, mielőtt az FBI, a CIA, az NSA, az a Nemzetbiztonság, DNI, az nem tudom mi, DHS, akármi. Tehát ezeknek semmilyen titkos szolgálatos CIA-s, FBI-s, meg akármilyen ember 7 éven keresztül nem vállalhatnak semmilyen állást, meg pozíciót olyan cégeknél, akik óriási nagy mennyiségű amerikai állampolgároknak az adatait gyűjtik, meg adataival foglalkoznak, azt ne tudják nézegetni a titkos szolgálati emberek, meg ne dolgozhassanak ilyen cégeknél. Az 5. pont, az idő végre eljött már ahhoz, hogy a kongresszus végre elfogadja a digitális jogoknak a törvényét, amiben hát digitális vizsgálatoknak a folyamatát bevezetnénk, más szavakkal. Igen, a kormányhivataloknak külön bírósági engedélyt kéne kérniük ahhoz, hogy törölhessenek, hogy cenzúrázhassanak bármit a digitális térben. Not send information requests such as the FBI was sending to Twitter. Nem küldhetnek ilyen mindenféle kéréseket, mint ami az FBI, ugye már mielőtt a Twittert megvette Elon, az FBI ott volt beépítve, azt akkor töröltek, cenzúráztak mindent a Twitterről, ami a démonokrata kormányzásnak nem tetszett, meg a titkos szolgálatoknak. Na ilyen ne lehessen továbbá. Továbbá, amikor a nagy online platformoknak a felhasználóinak a fiókját vagy a tartalmait letörlik, tönkreteszik, cenzúrázzák, blablabla, akármi, ugye próbálják betiltani. No matter what name they use. Tök mindegy, hogy milyen néven, címszóval, milyen látványcirkusz szót találnak ki erre, de ugyebár tiltják, cenzúrázzák az igazságnak, teljes igazságnak azt a részét, ami számukra kellemetlen. They should have the right to be informed that it's happening. Akkor első körben szóljanak annak az embernek, hogy a háttérben ők ezen dolgoznak, hogy valamiért le akarják tiltani a tartalmait. The right to a specific explanation. Ráadásul konkrét magyarázatot is kelljen már adniuk rá, hogy miért akarnak valakit letiltani. Illetve időt is adjanak az adott embernek, akik le akarnak tiltani, hogy tudjon fellebbezni ellene. Plusz minden felhasználó, minden 18 éven feletti felhasználó ezekre 18 éven felülieknek nem szabad, ezeket nem szabad 18 éven felüli embereknek a szólásszabadságát nem szabad korlátozni. And receive an unmanipulated stream of information if they so choose. Mert hogyha szeretnének bármi a teljes igazságnak, ugyebár meg az egész világon a mindenféle hírt szeretnék megnézni, ha igazság, ha nem igazság, akkor ha ők ezt szeretnék, akkor hagyd lássák, ne legyen kitörölve a szemük elől. The fight for free speech is a matter of victory or death for America. A szólásszabadságért történő harc az élet-halál kérdése Amerika számára. And for the survival of Western civilization. És a nyugati civilizáció életben maradása szempontjából is. When I am president, this whole rotten system of amikor elnök leszek, ez az egész rothadt rendszere, a cenzúrának ez az egész rothadt rendszere, meg az információ manipulálásnak, ezeket ki fogjuk tépni a rendszerből, nagy méret, nagyon keményen. Semmit nem hagyunk itt a cenzúrázásból. Azzal, hogy visszaállítjuk a szólásszabadságot, azzal visszaállítjuk a demokráciát is, meg megmentjük a saját nemzetünket. Thank you and God bless America. Köszönöm mindenkinek, és Isten áldja Amerikát. Úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon jó dolgokat mond az öreg. Kíváncsi leszek, ebből mik fognak majd megvalósulni jövőre. És a legvégére még Elon Musk Joshua J-ket megosztotta, ugyebár ő meg még George-nál volt ilyen
kriptozárászos csatornán még ilyen alcsatornás bigyó, hát ő is jól elszerencsátékozta évelején, jó tönkretett mindenkit, hogy na majd most sortoljanak, meg majd meg kell várni, még akció lesz, az közben elszállt mindennek az ára. De a lényeg, most ő is összeszedte, hogy a Trump hatás, hogy milyen hatása van ezeknek, amit az elmúlt itt is egy negyed órában, fél órában elmondtam, hogy a világon milyen hatásokat váltott már ki Trumpnak ezek a mondandói, még Elon Musk is megosztotta, hogy ez tényleg így van. Na nézzük Joshua J. hogy szedte össze. Donald Trump's not even president yet. Have you seen what's happened in the last 48 hours? The massage... Trumpot még be se iktatták, de már láttátok, hogy mi történt az elmúlt 48 óra folyamán? What's happened in the last 48 hours? The misogynist appoints the first ever woman to be chief of staff. Kinevezett egy... öregasszony, nem tudom ki ez az öregasszony, de ezt már mutogatják itt jobbra-balra, hogy őt is kinevezte, női hivatalnokot. The Taliban announced they want peace with America. A tálibok bejelentették, hogy békét akarnak kötni Amerikával. And to be taken off the terrorist list. És hogy vegyék le őket a terrorista listáról. Putin came out and said that Western civilization is not an enemy. Putyin kijött és azt mondta, hogy a nyugati civilizáció most már nem ellenség. Mexico has started securing the border in a forced A Mexikó elkezdte védeni a határokat, response to tariff threats. mert hogy félnek attól, hogy majd támadóvámot fog ellenük kivetni Trump. Saudi Arabia is kicking out all of their Hamas leaders. Szaúd-Arábiába kirúgják az összes Hamas vezetőt a szaudiak. New York is cleaning up their illegal migrant crisis. New Yorkba kezdik kipucolni az illegális migráncsokat. Xi Jinping came out and said he wants to peacefully coexist with China. Xi Jinping kijött és mondja, hogy békésen akar együttműködni az USA-val, és tisztelik az amerikai embereket. The European Union chief finally came out Az Európai Uniónak az elnöke is végre kijött, and said, "Hey America, can we start buying LNG from you?" So és most már egyeztetnek arról, hogy már USA-tól fognak cseppfolyós földgázt venni, they stop buying from Russian gas. Putin says he mert hogy már oroszoktól már nem vesznek gázt. Putyin azt mondja, hogy takes Donald Trump's plan to end the war with Ukraine very seriously. nagyon komolyan veszi Donald Trumpnak azt a tervét, hogy fejezzék már be, legyen már béke ugyebár itt Ukrajnába, fejezzék be a háborút, And Russia supports it. The és ezt Oroszország is támogatja. Houthis are stepping back. A hutik már kezdenek meghátrálni, Hamas called for an immediate end to war. a Hamas azonnali háborúknak a befejezését követeli, He's calling for term limits in from Congress so that way people like Nancy Pelosi stop being forever members. És akkor ugye a kongresszusból is ki akar rúgni ilyen Nancy Pelosi-ékat, akik ugyebár ott az öregasszony, annak ugyebár ha 1000 éve élne, akkor se lenne annyi pénze, mint amennyi van a fizetéséből, az is közel van a tűzhöz, folyamatosan manipulálja a tőzsdét, meg háborús részvényeket provokálja, meg minden, és ezek 1000 éve, évtizedek óta ott ülnek a kongresszusba, ezeket is ki lehessen már rúgni. Stock markets and crypto hit all-time high. A tőzsdepiacok és a kriptopiacok is világ legmagasabb árán vannak. He sent Kamala Harris and Hillary Clinton into depression. Kamala Harris meg Hillary Clinton is depressziós már. Because of all this amazing news, És a rengeteg csodálatos hír hatására white, liberal, ugly women are now refusing to have sex with men. tehát nem tudom mi, hogy jön ez ide, valami összes förtelmesen csúnya, fehér nő nem akar szexelni az amerikai férfiakkal, tök mindegy. Because in fact, being made great again. És Amerikát, ő is itt mondja a végén a lényeget, Amerika újra nagyjá fogja tenni Amerikát Trump. Tényleg nagyon-nagyon ebbe az irányba megy az ember. Úgyhogy hatalmas dolgok vannak ebbe. Ha valaki csak részlet érdekel, vagy vágjátok ki részleteket belőle, osszátok meg úgy, de egybe van az egész, mert egybe tartozik. Na, akkor meg lett ez a videó is. Trump a világ harmadik vezetője, aki jólétet akar a népének. Úgyhogy legyen ennyi, és akkor jövök este a friss hírekkel. Addig is, sziasztok!